És magyarok maradtunk. Akkor is, amikor félni kellett magyarul megszólalni. Magyar vagyok, és ez az én hazám. Sunt magás i aceasta este patria mea. Magyar vagyok, és ez az én hazám. Ja uharec, ice mają lapkicina. Honnan járják? Honnan hozták? Honnan a mozdulatország? Honnét rögtette föl a csípők, a csuklók, a térdek katapultja? Kitörted a kezedet, mivel ölelsz engemet? Így hát, kedves kis angyalom, nem lesz